Készüljetek el velem egy nagyon kedves barátnőm szülinapjára. És miközben készülődünk, hadd meséljem el nektek, hogy régen milyen könnyen estem szerelembe, és meddig voltam hajlandó elmenni egy férfiért. Túl messze. Én általában mindig a saját korosztályomból választottam ki a kis krásomat. Volt az életemben egyetlen kivétel. Bátyám egyik haverja. Szóval én szerelmes lettem 7 évesen egy 17 éves ifjúba. Nem volt ugye telefonom, nem tudtam, hogy vegyem fel vele a kapcsolatot, és tudassam vele, hogy hozzá szeretnék menni feleségül. Ha jól emlékszem, megemlítettem egyszerre a bátyámnak, hogy esetleg nem akar-e minket így össze. Azt hiszem, elég egyértelmű választ adott erre a tekintetével, úgyhogy valahogy más úton, módon kellett eljutni életem szerelméhez. Úgyhogy megkértem a nevelőapum lányát, hogy mivel neki már lehet Facebookja, keressük már meg az úriembert. Akkoriban én még csak egyszer láttam őt, úgyhogy nehézkesen, de megtaláltuk. És hát jött az iklet. Bennem annyira túlteng a szerelem, hogy nekem ki kell írnom magamból az érzéseimet. Ezt például nem sorolom életem legjobb döntései közé, mivel ugye még írni se tudtam, nemhogy gépelni, így diktáltam az érzéseimet. A féltesóm meg szövegbe foglalta. Valahogy úgy nézhetett ki, mint a régi romantikus filmekben, amikor a nők még nem tudtak írni, és diktálták, mit szeretnének küldeni a háborúba a szerelmüknek. Járkáltam a szobába fel s alá. Életem virága! Egyetlen szerelmem! Amikor elküldtük az üzenetet, nagyon jó ötletnek tűnt. Másnap ellenben, amikor megláttam a bátyámnak az arckifejezését, az már nem volt olyan mókás. Igazániból nem kaptam olyan nagy leszidást, megértem, hogy miért volt ez kellemetlen a számukra. Onnantól kezdve nem igen jött át a barátja hozzánk. Finoman kilettem kosarozva. Azóta körülbelül 4 éve láttam őt újra egy házi buliba, de akkor már nyilván elmúltak az érzéseim iránta, szóval így járt. Legyen szép napotok! Nem tudom, én mérégetem magam mindig ezen a platformon.